Sarkantyú címmel ez egy podcast, egy beszélgetős műsor. Elsősorban lovas tematikáról fogunk beszélgetni, és az első vendégünk Fonyódi Ildikó, akinek rögtön egy nagy gratulációval kezdem a köszöntését, hiszen 2004 után az első olyan lovas, aki paradíj lovaglásban ott lehet az olimpián 2024-ben Párizsban. Ugye 2004-ben Andics Bernadett lovagolt az athéni olimpián, és egy óriási dolog, hogy Ildi, te minősültél az olimpiára és kvótát szereztél. Hogyan indult a te lovas pályafutásod, hiszen ha jól tudom, akkor te profi díjlovasként is versenyeztél sokáig. Én is üdvözlöm a nézőket, hallgatókat. Köszönöm szépen a gratulációt. Valóban díjlovasként indult a pályafutásom. 13 évesen kezdtem lovagolni, és díjlovas berkeken belül Üllőn Dóra Majorban Pahő Péter tanítványaként kezdtem el a profi versenyzői pályafutásomat, majd Németországban mentem. Szerencsémre 2 fantasztikus istállóba kerültem. Az egyik egy militari istáló volt Jürgen Blumnál, aki egyébként az atlantai olimpián volt csapattag. Nála az volt a feladatom, hogy a militari olimpiai lovait készítettem díjlovaglásra, és nagy szerencsém volt, mert ennek köszönhetően rendkívül sok telivért és azért vehemensebb lovakat is lovagoltam, ami így a későbbi karrierembe a díjlovaglásba hozott némi muníciót így bátorságban, és mivel azért a díjlovasokhoz húzott a szívem, ezután kerestem további lehetőségeket, és Köln mellett találtam egy nemzetközi díjlovas istálót, akik most is nagyon nevesek, ez pedig a Schmitz-Heinenéknek volt a Hofheim Eifgen istálója, ott pedig pont tudtam gyakorlatban is hasznosítani a fiatal lovak lovaglását, mert ott igazából hannoveri fiatal lovakat képeztem. Utána jöttem haza, szűk 2 év után hazajöttem, mert a főiskolai felvételimet elveszítettem volna, és úgy gondoltam, hogy azért mégiscsak szeretnék a tanulással is foglalkozni. Úgyhogy hazatértem, és akkor itthon gyakorlatilag a főiskola, majd később az egyetem mellett végig lovagoltam, illetve edzősködtem. Tényleg nagyon komoly helyeken voltál Németországban, Jürgen Blum lánya, Simone Blum, aki 2018-ban egyéni díjugrató világbajnok lett DSP Alice nyergében. Utána pedig Kölnben már inkább tudatosan ugye a díjlovas kiképzői, vagy edzői, vagy versenyzői karrieredre készültél? Vagy ott is inkább az volt a cél, ugye kezdtél díjlovas istálóban, utána ugye Micsömörről ismerjük egymást, Ács Józsefnél lovagoltál, illetve ott edzettél, ott állt lovatok, vagy szerettél volna minél szélesebb spektrumot megismerni a lovasportokból? Leginkább a jó szerencse vitt utamon, tehát mindig is a díjlovaglás volt a fő célom. A Jürgen Blumhoz úgy kerültem ki, hogy tulajdonképpen akkoriban Magyarországról hozzá tudtam kikerülni 1-1-ben, de ahogy mondtad, valóban egy fantasztikus helyre kerültem, mert egyébként Simone akkor még kicsi lány volt, és az ő póniát is lovagoltam, illetve ugye nála volt Bodo Battenberg is, aki többszörös válogatott olimpikon Németországban, tehát én nagyon nagy szerencsének érzem ezt a szakmai kitekintést. Egyébként mindig is a díjlovas világhoz húzottam, és utána már egy tudatos döntés volt a következő istálló választása, de ahhoz kellett az a szakmai alap, amit egyébként én azt gondolom, hogy ebben a Bajor istállóban sikerült még elsajátítanom. Nem látod problémának azt, hogy egyébként manapság, hiszen edző is vagy, edzőként is tevékenykedsz, túl hamar specializálódnak a gyerekek? Inkább a díjlovas lelkemnek fájdalom az, hogy azt a fajta igényt, amit én éreztem az ugró és militari világ és terep és egyéb tréning iránt, én hiányolom a mostani gyerekekből. Tehát ugye főleg most a sérültségem okán nem tudom nekik megmutatni azt, hogy fölrakok egy okszert és neki merek menni,
ami nagy hiány, mert én azt gondolom, hogy mindig példával lehet a legnagyobb motivációt adni a gyerekeknek. Én azt tartom nagyon szomorúnak, hogy a mai lovasoknál sajnos valóban azt érzem, amit ugye kritikaként a szakág meg is kap, hogy az lesz díjlovas, aki fél lovagolni. Nyilván kivétel erősíti a szabályt, de én azt gondolom, hogy nekem a legjobban az hiányzik, hogy őket érdekelje a terep és a akadály munka, tehát ugye ugró munka. Egy magyarországi tenyésztőnek is lovagoltad elég hosszú időn keresztül a lovait, fiatal lovakkal nagyon eredményes voltál, fiatal ló kategóriában, de nehéz kategóriáig, és azután pedig történt veled valami, ami ugye más irányba terelte a pályádat. Így van, Petrovszky Mátyásnak lovagoltam hosszú éveken keresztül. Én úgy érzem, hogy azért az életemben mindig hatalmas szerencsém volt, és az, hogy Mátyást a jó sors az utamba sodorta, az is egy szerencse, és mi hosszas éveken keresztül dolgoztunk együtt. Én azt gondolom, hogy díjlovaglásban ő valóban egy kiemelkedő tenyésztő Magyarországon, és számos lovat lovagoltam, neki adtuk el, közösen értékesítettük. Ahogy mondod, tényleg sok fiatal lóval voltam eredményes, olyan lovasokkal együtt kerülgettük egymást, mint a Szokal Csaba, vagy Németh Gábor, és sorolhatnám. És nagyon, nagyon büszke vagyok arra, amit a lovaival elértem, és a támogatását élvezhettem hosszú évek során. Sajnos azért is van, én azt gondolom, hogy ami még hiányzik az életemből, de azt gondolom, hogy remélem még ezt pótolhatom, hogy a nagy díjban tényleg csak betekintést nyerhettem, mert az összes ló, amit lovagoltam, gyakorlatilag eladásra került, mielőtt nagydíjas lett, de arra büszke vagyok, hogy számos lovat magam képeztem ki, nehéz osztályra is mentek eredményesen. És hát valóban utána igazából eleve szerintem Magyarországon volt egy olyan váltás, hogy átalakult úgymond a piac, tehát hogy ezek a tenyésztők, akik így azt gondolom, hogy most is hiányoznak, akik akkoriban még értelmet láttak abban, és finanszírozták a hozzám hasonló lovasok lovaglását és versenyzését, ők azt gondolom, hogy egy kicsit eltűntek, átalakult ez a dolog. Sajnos ugye kevés olyan tenyésztő van, aki anyagilag ezt finanszírozni tudja. És hát ugye a másik oldal pedig ugye a saját személyes élethelyzetem változása, mert egyrészt történt, először is elmentem a jogi egyetemre, tehát azért az egy 5 évet elvett az életemből, ami egy hatalmas változás, és tényleg az életemnek az egyik ilyen komoly szakmai eredménye volt, hogy sikerült az ELTE jogi egyetemet elvégezni, leállamvizsgázni, utána 6 évig ügyvédjelölt voltam, ami mellett nyilván a lovas szakmai karrierem egy kicsit hátrébb húzódott, akkoriban főként edzősködtem, majd életem csodája lett a kislányom, megismertem a férjemet, és született egy kislányom, tehát hogy itt volt egy kicsit úgymond a lovas szakmában egy csöndesebb időszak. Majd amikor a kislányom 1,5 éves volt, akkor történt a nagy váltás az életemben, hogy gyakorlatilag kiderült, hogy tért fájdalommal mentem orvoshoz, mert volt egy ilyen konzisztens, állandó fájdalom a bal térdemben, amiről sportolóként éreztem, hogy ez egy fogfájáshoz hasonló dolog volt, tehát hogy akárhogy ültem, helyezkedtem, ez nem változott, és akkor gyakorlatilag kiderült, hogy a combcsontomban van egy daganat. Így ezzel kezdődött az egész para lovas karrierem, mert iszonyú gyors, rövid idő lefolyása alatt ugye felgyorsultak az események. Először azt gondolták, hogy ez egy jó indulatú daganat, utána sajnos kiderült, hogy nem. Ez egy úgynevezett dedifferenciált liposzarkóma, ami egy elég agresszív daganat, és hatalmas, megint csak azt kell mondjam, szerencsének köszönhetően, ez még a Covid előtt történt, mert a patológusok nem is ismerték föl, hogy gyakorlatilag ez mi, de ki tudta a professzor vinni egy konferenciára, és
végül azt a döntést hozták, hogy hát el kell távolítani a combcsontom meg a sípcsontom jelentős részét, úgyhogy ennek köszönhetően gyakorlatilag egy úgynevezett tumorprotézist kaptam, ami hát a lábamnak tulajdonképpen a combcsonttól sípcsont alá tartó, sípcsont tetejéig tartó része, az most jelenleg egy protézis, és mivel volt egy lágy részi, tehát a comb feszítő izmom is érintkezett ezzel a daganattal, ezért azt is el kellett távolítani. Úgyhogy hát ez egy nagyon kemény időszak volt. Az főleg egy 1,5 éves igazán temperamentumos kis csodával, mert a kislányom az én temperamentumomat örökölte, úgyhogy igazán aktív életet éltünk mankóval, meg combi gipszben, és hát ugye én azt a választ kaptam ott és akkor, hogy többé nem ülhetek lóra. Innen indult az egész, és végül is szépen lassan, ugye ilyen építkeztem, tényleg lépésről lépésre, oda jutottam, hogy amikor elengedtem egy mankót, majd a másikat, majd tudtam járni, őszintén meg kell, hogy mondjam, hogy fantasztikus élmény volt azt végigélni, ahogy azok az emberek, akik mellettem voltak, mennyit támogattak, a tanítványaim, a családom, a szakbizottsági tagok, akikkel szorosan együttműködök. Tehát én iszonyú sok támogatást kaptam, és végül a legjobb barátnőm, akinek a lovát 3 évesen belovagoltam, Cserike Cserfes akkor volt 17 éves, így ránéztem, és akkor így mondtam, hogy hát azért lehet, hogy én mégiscsak valahogy fölkapaszkodnék, és így nagyon-nagyon, tehát számomra talán a legmeghatóbb tényleg az a rész volt, hogy amikor ismersz egy lovat, amit 15 évig lovagolsz, arra veszed a bátorságot, hogy fölülj, és az a ló, ami hát egy arabszor lipicai, tehát nem a legkönnyebb jellem, így azt érzed, hogy oké, akkor most minden szőrszálával segít, és megpróbál téged egyensúlyban tartani, mert hogy tényleg úgy ültem lovon, meg vannak azok a videók, hogy kapaszkodtam, és alig tudtam könnyűgetni. Tehát, hogy néha még visszanézem, és jót, hát így derülök rajta. És aztán mikor döntöttél úgy, vagy mikor vált világossá számodra, hogy ebből akár egy újabb versenyzői karrier is lehet? Egyáltalán arra gondoltál, nyilván először, ahogy most elmondtad, nagyon örültél neki, hogy egyrészt, hogy újra egészséges vagy, másrészt pedig annak, hogy újra tudsz lovagolni, vagy lóra ülni. Nyilván ez egy hosszú és nehéz folyamat volt, és nyilván nem csak testileg, hanem pszichésen is biztosan ugyanilyen nehéz volt, talán még nehezebb. De aztán mikor döntöttél úgy, hogy versenyzés, és mikor döntöttél úgy, hogy a fogyatékkal élők között fogsz versenyezni? Amikor visszakerültem a lóra, akkor rögtön éreztem, hogy nekem erre szükségem van. Tehát igazából amit tudok mondani, az az, hogy azzal élni, hogy az embernek egy daganatos betegsége van úgy, hogy van egy 1,5 éves kislánya, és fölötted lebeg az, hogy a következő CT eredményét várod, és nem tudod, mi lesz. A legfontosabb az, hogy nyilván a gyermek iszonyú sok erőt ad, de kellett valami cél még, ami rólam szól. És igazából éreztem, hogy mindenképpen szeretnék lovagolni. De mivel az egész életem versenyekkel telt, és így kompetitív alkat vagyok, ezért azt is éreztem, hogy kell egy cél, amiben tudok kapaszkodni. És gyakorlatilag, amikor éreztem, hogy tudok lovagolni, és a sors fintora, hogy ez a protézis, ez pont annyira hajlik, ami egy díjlovas nyereghez kell. Tehát, hogy hihetetlen, mert hosszú kemény munka után egyébként ennek többet kéne tudnia, de valószínűleg a combizom eltávolítása miatt nem hajlik jobban. Tehát most is talán a felszállás része a legizgalmasabb a lóra kerülésemnek. Gyakorlatilag ezen jót nevettem, hogy hát valószínűleg nem véletlenül van pont ez a szög beállítva, és tökéletesen működik egy díjlovas nyereghez.
úgyhogy úgy éreztem, hogy akkor fussunk neki, és tényleg kisebb, tehát lépésről lépésre, amikor nyilván megéreztem, hogy már nem kell kapaszkodnom könnyűgetéshez, akkor elkapott a gépszi, és nekem az izomzatom, meg mindenem felépítésében, ugye mindig mondják, hogy a lovaglás, a hipoterápia mekkora csoda, de én ezt most magam végigéltem. És akkor eldöntöttem, hogy oké, csináljuk. Mennyi ideig nem ültél lovon? Ugye a lovaglást nem lehet elfelejteni tulajdonképpen, tehát olyan, mint a biciklizés, vagy az úszás, vagy a síelés. De azért volt benned bizonytalanság, nyilván nagyon vigyáztál is magadra, meg biztosan izgultál is, hogy nehogy leessél a lóról. Igen, hát ha jól emlékszem, akkor egy szűk 1,5 év után ültem először, de nagyon lassan kezdtem el újra terhelni magam. Egyrészt, mert ugye nyilván, hogyha a professzora, aki az életedet adta vissza, meg azt mondja, hogy ezt nem javasolja, akkor azért az ember sokszor végig gondolja, hogy mit tesz kockára, főleg úgy, hogy igazából hálás vagyok a sorsnak, hogy járok. És nagyon sokszor volt ez a pro-kontra a fejemben, hogy megéri, de éreztem, hogy nem azért éri meg, mert igazából nekem lelkileg az az erő, amit adott, az érte meg. Tehát, hogy ez egy kicsit ilyen önző dolog volt, hogy éreztem, hogy kimentem a lovardába, fölültem újra a lóra, és ez a fél óra egyszerűen kimosta a gondolatokat a fejemből, amik nyilván ott tornyosultak. Tehát igazából nekem tényleg éreztem, hogy kell a testemnek és a lelkemnek, és akkor meg, amikor már elkezdtem erősödni, nem akarom azért ezt egy ilyen szivárványhídnak beállítani, tehát borzasztóan fájt. Tehát alapvetően mindaz, ami ott ugye műtéten keresztül, tehát számomra még a mai napig ez egy csoda, hogy mit műveltek az orvosok, és hogy azért nem volt kellemes újra lóra ülni, és most sem kellemes, tehát tulajdonképpen azért ez nem olyan, mint hogyha az embernek a rendes lába lenne, és amikor ugye feltetted ezt a kérdést, hogy mikor döntöttem úgy, hogy a paravilágban próbálkozom, úgy, hogy ugye 13 éves korom óta lovagoltam, tehát magyarán pontosan tudtam, hogy mit tudtam, és most mit tudok. És nem is akarnék magyarázkodni, de sokszor tudom, hogy ez a kritika ér, hogy tök jó a lábam, miért lovagolok parában, de én tudom, hogy mit tudtam, és tudom, hogy mit tudok most, és tudom, hogy mi az, amikor csinálok egy balra oldaljárást, és mondjuk az edzőm kiabál, hogy te balcsizma, és tudom, hogy nevetek magamba, hogy ugye lentről sokszor az emberek elfelejtik, hogy ez a balcsizma az úgy néz ki, mintha ott lenne, de nekem tulajdonképpen nem tud ott lenni úgy. És akkor rájöttem, hogy egyrészt saját magam korlátai miatt sem vágyom arra feltétlenül, azt nem mondom, hogy sosem, de hogy akkor nem éreztem, hogy oda illek. A másik pedig, hogy úgy gondoltam, hogy elkezdtem nézni, hogy létezik egyáltalán ilyen parasport, és amikor felfedeztem azt, hogy ez miről szól, és hogy esetleg akár a példámmal, vagy ezzel az úttal mit tudnék felépíteni, és mit tudnék másoknak adni, akár példaként, akkor azt gondoltam, hogy akkor ezt most ki kell taposni. Hiszen tudom, hogy a Bernadett mit ért el, és tisztelem, becsülöm érte, de azt is tudom, hogy 20 éve gyakorlatilag a magyar parasport ilyen teljes csöndben van, és kicsit úgymond elhalt. Mit kell tudni a paradíjlovaglásról? Mik a fő szabályok? Mennyiben más, mint a díjlovaglás, mint egy hagyományos díjlovagló verseny, hogyha lehet így mondani? Különböző kategóriákban, különböző fokozatokkal rendelkező lovasok versenyeznek. De ezt egy picit magyarázzuk el, egy kicsit járjuk körül, hogy miről szól ez a dolog. A parasport gyakorlatilag ez számomra is meglepő volt, hogy úgy szeretne a díjlovagláshoz leginkább hasonlítani, hogy azokat az eszközöket engedi meg, ami a legközelebbé tudja tenni a sérült lovas segítségét az épéhez. És ami számomra egy csoda, hogy
ló jóléte a legfontosabb, természetesen a lovas jóléte mellett. Tehát, hogy nagyon sokszor azok a segítségek, amiket engedélyeznek, azok pont azért vannak, hogy egy adott esetben sérült lovas a lehető legközelebb álljon ahhoz a lovaglás tudáshoz, amit egy épp lovas tud. Milyen segítségekről van szó? Például értem ez alatt, hogy ilyen rugalmas kötelekkel mondjuk egy tolószékes lovast lekötöznek a nyeregbe, aztán olyan, mondjuk egy kézsérült lovasnak olyan enyhe, nagy kantár vagy feszítő jellegű kantárt lehet használni, ami egy kicsit könnyíti a segítségadást, vagy ugye vannak ilyen hurkok, amikbe bele tudnak hurkolni a lovasok. Aztán például az én esetemben is engedélyezett a mágneses lovagló csizma és kengyel használata, hogy könnyebben találd meg. Ugye, ami nekem a legnagyobb segítség, nekem relatíve korlátozott a segítség használat, és mindjárt rátérek erre is. Például nekem lehet pálcát használnom, ami a nemzetközi versenyzésben amúgy nem megengedett. Nekem ugye az a bal oldalt óriási segítség. Bocsánat, nem veszélyes ez egyébként, hogy ezek a versenyzők tulajdonképpen gyakorlatilag rögzítve vannak a nyerekhez? De, és számomra, tehát, hogy ugye most akkor csak annyi, hogy én 5-ös grédes vagyok, 1-től 5-ig vannak ezek az osztályok, úgynevezett grédek, és én a legenyhébb sérültségi kategóriában vagyok, ami az 5-ös, tehát logikusan az 1-es a legsérültebbek, vakok vagy tolószékesek gyakorlatilag, és én azt gondolom, hogy én, amit csinálok, az egy dolog, de hogy én tényleg minden versenyen rengeteget tanulok, tehát hihetetlenül fölnézek ezekre a lovasokra, és idén 2 verseny is volt, ahol alacsonyabb grade-ben volt sérülés is, leállították, például az utolsó versenyemen 4 órával csúszott a startom, mert leesett egy ilyen rögzített lovas. És szóval, hogy én őszintén mondom, hogy nem is tudom, hogy ezek a lovasok hogy veszik azt a bátorságot, hogy ezt megmerik csinálni, és az edzőik. Ugye még amit akartam mondani, hogy például látássérültéknél engedélyezett ilyesmi egy kommander, aki belülről a négyszögből irányíthatja, vagy alacsonyabb grédekben ugye fölülhet az edző lovas, tehát számukra engedélyezett megkülönböztető jelzése, hogy a lovat előlovagolják. Tehát rengeteg segítséget kapnak, tehát nem veszélytelen, ebben mindenki tisztában van, de ezeknek a lovasoknak tehát, hogy nekem, amit nem tudok elfelejteni, ugye azóta se tudok futni. Aki ismert, az tudja, hogy én triatlonoztam, én futottam, ejtőernyőztem, sziklát másztam, ugye ezek kimaradtak. És hogy azt az érzést, hogy én lóra ülök, és futok, idézőjelben mozgok, ezt nem tudom elfelejteni, sőt azóta se tudok, a vecseken, az átorosi vizsgálaton is más fut helyette, mert nem tudok futni. És azt, amikor én beszélgetek egy tolószékessel, és azt mondja, hogy azt az érzést, hogy ő szabadon mozog, szerintem ezt egyszerűen nem tudja más a világon visszaadni, úgyhogy azt gondolom, hogy ez a kockázat, amit ők idézőjelben megfutnak, ez nekik megéri. De minden elismerésem az alacsonyabb grédű lovasoké, mert azt gondolom, hogy a fogyatékkal élők lovaglása ott kezdődik. Nekem is rengeteget ad, de azért én azt gondolom, hogy 1-től 3-ig az egy csoda, amit a lovak és ott a lovasok csinálnak. Versenyzői pályád és az út az olimpiára, az út az olimpiai kvóta megszerzéséig hogyan alakult? Mikor vált ez realitássá számodra, hogy érdemes ezzel a dologgal foglalkozni? Ugye a Magyar Lovasport Szövetség elindított egy olimpiai lovasprogramot, és hát több évtized után van most lehetőség arra, hogy magyarok ismét ott legyenek lovaglásban, lovasportokban. Az olimpián ugye Kajzinger Balázs lovastusázó, dr. Fonyódi Ildikó paralovaglásban, és ugye várjuk még, hogy esetleg kik lesznek azok a lovasok, vagy esetleg csapat, aki, ha úgy alakul, ha szerencsénk is van, akkor megszerzik az indulási jogosultságot. De ahhoz képest, hogy milyen
bátorság vagy merészség kellett ahhoz, hogy elmondtad, hogy először lábra állj, utána lóra ülj, utána egyáltalán elkezd gondolkozni azzal, vagy elkezd foglalkozni annak a gondolatával, hogy versenyezzél, utána megtaláltad a para lovaglást, és utána pedig az olimpia álma az már természetesen jött, vagy az elmúlt másfél évben, vagy 2 évben? Az egész olyan szinten bomba-szerűen robbant, mert ugye tehát avval kell mindenképpen kezdenem, hogy van egy fantasztikus férjem, aki Kanadában nőtt föl, és ezzel az őrült, pozitív attitűddel rendelkezik, hogy semmi sem lehetetlen. Én egy kicsit realistább vagyok, viszont meg kell, hogy mondjam, hogy az ő hihetetlen hite nélkül nem futottam volna neki, mert Magyarországon én 2-szer voltam úgynevezett klasszifikáción, ahol besorolást kap egy lovas, hogy milyen grade-ű, és mind a 2-szer Magyarországon azt mondták nekem, hogy szerintük túl jó a lábam ahhoz, hogy én paralovas lehessek. És én itt ebben el is könyveltem, hogy hát tényleg túl jó, akkor hagyjuk. És akkor ő azt mondta nekem, hogy ne viccelj, hát a lábad 1/3 hiányzik a combfeszítő izmod, az oké, hogy te tornával, lovaglással ide felküzdötted magad, de hogy ne mondd már, hogy ez túl jó. És elkezdett az FAI oldalán ilyeneket olvasni, kikeresett mindent, és mivel ő anyanyelvi szinten beszél angolul, franciául, fogta magát, és írta az FAI-nek a paradresszás oldalra, egy adminisztrátornak, leírta, hogy mi van velem, és azt írták vissza, hogy oké, adjuk be a papírokat. Tehát igazából az ő hihetetlen ereje támogatása nélkül valószínűleg nem vagyok itt. És onnantól kezdve már nyilván, amikor elmentem erre, és azt mondták, hogy nem hogy 5-ösbe, hanem engem 4-esbe akartak besorolni, tehát hezitáltak rajta, mert egyébként egy ilyen 1,5 órás, elég hosszas, részletes vizsgát után pontszámot kapsz, ami alapján kijön, hogy milyen grade az, ami neked passzol. Utána még van egy lovon történő ellenőrzés is, amit egyébként Stuart csinál, és az a lényeg, hogy tőlem megkérdezték, hogy 4-es vagy 5-ös, és én mindenképpen, főleg azok után, hogy úgy gondoltam, hogy én küzdő típus vagyok, én az 5-öst választottam. Ugye ez nehezebb kategória a lovaglás technikai szempontjából, itt nehezebb programot kell lovagolni. Így van, tehát a 4-esben sokkal egyszerűbbek a feladatok. Az 5-ös, aki mondjuk, ha esetleg valaki díjlovas érdeklődésű hallgatja, az gyakorlatilag egy junior szinthez felel meg, az ugrásváltás nélkül, viszont a kürben gyakorlatilag már egy S-es kürt lovagolhatsz. Tehát magában a kürben, ez is egyébként egy furcsaság, lehetőség van vágta piruettre, sorozatra, a kötelező programban, ami ugye az olimpiai minősítési pontokat is adja, hogy gyakorlatilag oldaljeles, vágta oldaljeles, tehát a 4-es grade-ben, hogy sokkal egyszerűbb maga a program. Én is úgy gondoltam, hogy úgy vagyok fair, hiszen maga a parasport az önmagában egy kicsit magáról a fairségről is szól. Én azt gondolom, itt sem tudsz igazságos lenni, mint hogy a lovas életben soha nem tudsz igazságos lenni. A közeg egyébként barátságosabb? Vagy elfogadóbbak egymással a paralovasok, mint mondjuk egy hagyományos versenyen, vagy díjlovagló versenyen, vagy díjugrató versenyen? Én mindenképpen azt éreztem, hogy az első versenyen számomra egy nagyon pozitív, sokkal kellemesebb közeg fogadott. Azóta, mióta egy kicsit előrébb kerültem, és látják, hogy azért egy komoly konkurenciával állnak szemben, azért nyilván már előjött, főleg ebben az olimpiai évben, az, hogy itt ugyanúgy megy a küzdelem az egyéni kvótáért, és nem akarok elkalandozni, de muszáj. Tehát ugye a klasszifikáció után, ahol kiderült, hogy besoroltak, rögtön utána pár hónappal minősültem, gyakorlatilag 1 hónappal rá, amikor megnéztek lovon, megkaptam a besorolásomat, minősültem azzal a lovaglásommal a világbajnokságra, Herningre, Dániába, majd idén részt vettem Németországban egy Európa-bajnokságon, tehát gyakorlatilag 1,5 év paralovaglás alatt
parasportban eltöltött lovaglása alatt elmondhatom, hogy részt vettem egy VB-n, egy EB-n és egy olimpiai kvalifikációt sikerült szerezni, tehát azt az oldalt is megtapasztaltam, hogy nyilván azok az egyéni lovasok, mert ugye jelen esetben Magyarország egyéni kvótára tudott csak hajtani, akiknek feltűnt, hogy Európában én bizony oda kerülhetek, azok már nem mindig voltak idén olyan segítőkészek, de maga a lovas verseny és a lovas világ olyan dolgokkal, hogy például itt megadott idő, ilyen szlotok, időtartamok vannak biztosítva, vagy lovagolj. Tehát például nem történhet meg az, hogy te elmész egy versenyre, és mondjuk 40, jó nem 40, de 15 lovas között kell küzdened, hiszen itt a fő cél a biztonság. Vagy például van ilyen, hogy friendly horse, ami azt jelenti, hogy mindig ezen a verseny előtti találkozón megkérdezik, hogy ki az, aki tud ilyen lovat biztosítani, és akkor például a sérült lovasoknak felajánlhatod, hát én ugye nem tudtam, mert én ménnel versenyzek, és nem lett volna annyira egyszerű vele, hogy odaállsz a pálya szélére, és kvázi egy lovat biztosítasz, hogy a másik ló, akiben van, ne legyen stresszes, ideges. Tehát, hogy rengeteg olyan jelképes vagy tényleges lehetőség van, amit maga a szabályzat is előír, de például van olyan lovas, aki minden alkalommal felajánlja a saját segítségét, és én azt gondolom, hogy ez egy gesztus, mert ő neki ugyanúgy versenyre megy, és oda megy, ott áll 20 percet, amíg a lovas benn van. És ezeket tényleg egymást segítjük, aki tolószékkel hozza a lovat, elakad, mindig segítünk egymásnak. Tehát egy kicsit a közeg barátságosabb, és ez nyilván nekem is meglepő volt, és utána próbálom ezt az attitűdöt átvinni azért egy kicsit a saját lovas világomba is. Mit kell tudni arról a lóról, amellyel versenyzel, és amellyel a tervek szerint szeretnél Párizsban is indulni, illetve nyilván ez egy nagyon részletes, és talán egy másik beszélgetésnek a tárgya is lehetne. Hogyan nézett ki a minősülésed útja az olimpiára? Illetve a kvótáig? Igen, tehát a tavalyi VB után a lovamat, amit a tanítványom adott kölcsön, eladták, és ott álltam gyakorlatilag. Hát az egyértelmű volt, hogy ez egy kölcsönló volt, csak egy idézőjeles nagy kalandra. Hogy akkor, hogyha itt most ilyen álmaim vannak, akkor ez bizony valahogy biztosítani kell a lovat, amivel nem rendelkezem, és Ári Jomtov urat kerestem meg, aki a magyar világban egy óriási innovatív ember, egy nagy álmodó, és tudtam, hogy ha valaki, akkor ő erre a kihívásra igent fog mondani. Igazából az ő tulajdona a ló, Bozsangál, egy holland mén, akit egyébként minden egyes nemzetközi versenyemen, hát nyilván főleg a hollandok, de körülbelül az összes steward vagy bíró ismer. Egy fantasztikus képességű ló, és a Jomtov családból még Jomtov Jászmin, aki maga is rendkívül eredményes, híres díjlovas, segít edzéseivel, tehát ő támogat, és amikor kérdezted, ugye ezt a lovat, mint lehetőséget megkaptam Jomtov úrtól, de a financiális hátteret azért rajta kívül még a Magyar Lovas Szövetség Út az Olimpiára programja, az úgynevezett NLSF program támogatta, tehát gyakorlatilag a lósportjogát ők vásárolták meg számomra, ami idén január végéig tart. Bízom benne, hogy én azt gondolom, hogy itt nincs kérdés, hogy az olimpiáig meg tudjuk ezt hosszabbítani, illetve a Magyar Paralimpiai Bizottság is még támogatást adott, mind anyagi, mind erkölcsi támogatás, hogy ezt az idei kvalifikációt meg tudjam szerezni. Csodálatos dolgokat meséltél, és már az, hogy idáig eljutottál, az is egy óriási dolog. De ugye egyrészt, ahogy elmondtad magadról, kompetitív jellem vagy, versenyző vagy, és ugye végig versenyben is voltál, és jó helyezéseket szereztél, és jó eredményeket értél el a minősítő versenyek, a kvótaszerző versenyek során. Milyen esélyekkel indulsz az olimpiára?
Mi a cél? Persze mindenki azt mondja, hogy egy tisztes helytállás, de elképzelhető, hogy ebben több is lehet. Nekem a célom az, hogyha párosunk marad, nyilván magam is latolgattam, hogy Kürt lovagoljak. Azt most olvastam végig, most vettem a bátorságot ahhoz, hogy végigolvassam a paralimpiának a szabályzatát, és egészen meglepődtem, mert a VB és az EB az úgy működik, hogy a 2 kötelező program átlagából kerül az ember a Kürbe, de a paralimpián ez nem így van, hanem egy programot lovagol csak az egyéni lovas, tehát azon ország, aminek nincsen csapata, és gyakorlatilag azon áll vagy bukik a döntő. Úgyhogy én idén a fő fókuszomat erre a programra helyezném, ez nyilván a nehezebbik egyébként, és célom a Kür lovaglás és a döntő. Tehát én nekem feltett szándékom, hogy és azt is gondolom, hogy ezt reálisan az idei évi folyamatos emelkedő százaléknak köszönhetően, hogyha tudjuk ezt a szintet hozni, akkor bent tudunk lenni a döntőben. Hány versenyt fogsz lovagolni még az olimpiáig terv szerint? Jászminnal, Jomtov Jászminnal abban maradtunk, hogy mivel a ló idén 18 éves, és egyébként rendkívüli tapasztalata van, iszonyú sokat segített is nekem, de hogy az idei év azért megterhelő volt számára, a legtöbb verseny ugye Nyugat-Európában található, tehát szegény leutazta fél Európát párszor, így idén kímélnénk, elsősorban a jó verseny állapotra fókuszálnánk, és Magyarországon Pilisjászfalun lesz egy verseny, Ausztriában, és utána valószínűleg muszáj egy messzebbi versenyt kitűznünk, mert nincs egyszerűen közel, még az olimpiai előtt, tehát a válaszom az, hogy idején 3 versenyt tervezünk lehetőség szerint kellemes elosztásban, és több edzőtábort, felkészülést, hogy top formában legyünk. Ebben a műsorban, vagy ezekben a műsorokban inspiráló emberekkel beszélgetünk, és ha valaki, akkor te aztán az vagy. Úgyhogy gratulálunk, és nagyon szurkolunk neked. Köszönöm szépen, és köszönöm a lehetőséget.